Kijöttem, megmondom őszintén azért, hogy ezeket a mocskos b***zikat fölvegyem videóra és bebizonyítsam, hogy ez a rendezvény, ez egy ilyen erkölcstelen, ilyen minek van típusú dolog. Na, most mindjárt ideérnek a rendőrök, el fognak kergetni, gyanítom, mert különben nem küldenek el, akkor az a kamion engem hátrafordult, most már elég közel kezd lenni. Na, csapjunk bele! Hát sziasztok, én Tomanovics Gergely vagyok, ez pedig itt a Gravy Shop történetének első vlog videója, és hogyha jól sejtem, akkor a Magyarország első 360 fokos helyszíni tudósítása egy eseményről, ami pedig a 21. Budapest Pride felvonulás. Itt állok még az egyelőre kihalt Kodály körönnek a kellős közepén. Hogyha körbenézel a videón, és gyere, forgasd el és nézd velem körbe. Ha körbenézel a videón, akkor itt már láthatod, hogy elindult a menet. Ahogy elsétáltam a Hősök terétől idáig, ami furcsa volt az, hogy egyrészt egyetlen egy darab ellentüntetőt se láttam, ami nekem új a Budapest Pride-dal kapcsolatban. Viszont láttam helyette minden eddiginél több kamiont és minden eddiginél több résztvevőt, úgyhogy úgy gondolom, hogy ez minden eddigi Pride-nál jobb hangulatú rendezvény lesz, egy fergeteges buli, amikor melegek, biszexek, heterók, bárki egy szép, ilyen gyönyörű szép napfényes szombat délután itt jól érzi magát Budapest belvárosának a kellős közepén. Szerintem itt a rendőrök lassan innen el fognak engem küldeni, úgyhogy tovább is állok nem sokára. Ezzel a 360 fokos technikával megpróbálok egy kicsit átadni abból a hangulatból, hogy milyen is ez a Pride, mert szerintem sokan nem tudják. Régen én se tudtam, régen nekem is erről a rendezvényről elolvashatod a videó leírásában a blog bejegyzéseimet, hogy régen én is azt gondoltam, hogy ezek a úgymond mocskos buzik itt parádéznak itt a város közepén. Aztán kijöttem, megmondom őszintén azért, hogy ezeket a mocskos buzikat fölvegyem videóra és bebizonyítsam, hogy ez a rendezvény, ez egy ilyen erkölcstelen, ilyen minek van típusú dolog. Aztán kijöttem, és az volt, hogy mocskos buzit szinte egy darabot nem láttam viszont olyan jó kedvet, meg olyan felszabadultságot, ami Budapesten nem jellemző és hiányzik. Megmondom őszintén, hiányzik. Ugye most a 2014-es, 16-os foci EB után éreztem ezt a teljesen spontán, teljesen laza fiesta hangulatot, de ugyanez van itt a Budapest Pride-on is, és én ott voltam ugye az Erzsébet téren, énekeltem, hogy az éjjel soha nem érhet véget, most pedig itt vagyok, és a 360 fokos technikával megpróbálom egy kicsit átadni ezt a hangulatot, hogy te is egy kicsit úgy érezd, mintha itt lennél, hogy milyen is ez a Pride. Most lassan az első kamion, hogyha most hátra nézel a videón, akkor lassan ide fog érni hozzám, ezek a rendőrök itt szerintem engem lassan elküldenek, és megpróbálok itt körbejárva egy kis hangulati ízelítőt is adni az egészből, megpróbálom megkérdezni itt az itteni résztvevőket, hogy mit jelent nekik ez az egész, és akkor majd meglátjuk, hogy mi lesz. Ugye emlékezetes az a 2008-as Emma vagyok című videóm, hogy itt a Szervíz útra terelve álltam a kamionon. Érdemes azt a videót összehasonlítani a mostanival. Nem csak technikailag, ugye az még egy ilyen tévékazettás kamerával készült, ez meg ugye 360 fontba. Teljesen mennyit változott 8 év alatt a technika? Mennyit változott ezen kívül a... Ez egy 360 fokos kamera, körbe lehet nézni a videón. És ez egyszerre 4 képernyőre tud játszani, vagy hol? Nem, így lehet lejátszani a videót, hogy körbe lehet nézni, mint itt állna az ember, és ezt az egészet. És ezt megosztod majd
valahol? Persze, vrvideo.blog.hu. VR. Felírható? Turista látványosság lett ez az egész, amit itt csinálok. A lényeg, hogy most már a terrorházának a vonalába járunk, ami ugye egy emlékezetes helyszín. Ha emlékeztek a 2008-as Pride-on, ami ide a szervizútra szorítva, megfélemlítve vonult végig. Gyönyörű barna labrador is itt van velünk, szia! Nekem is labradorom van, imádom őket! Szóval itt az emberekhez most teljesen 2008-as Pride-ról, hogyha azt a videót megkeresitek, és összehasonlítjátok ezzel a mostanival, hogy mennyit változott 8 év alatt, vagy mondhatni az elmúlt 8 évben ez az egész rendezvény. Itt most mindenki jókedvű, mindenki felszabadult, és kicsit kezd egy ilyen Budapest parádés feelingje lenni ennek az egésznek. Nem baj, hogy meleg vagy, nem baj, nem vagy meleg. Érezd jól magad, gyere ki ide, együtt vagyunk, süt a nap, nyár van. Mi baj lehet ebből? És ez nekem tökre tetszik, tökre más. Nézzek, mennyi ember végig. Nem látom a végét a tömegnek. Ennyi kamion se volt még soha ezen a rendezvényen, és az egész úgy egyáltalán soha nem volt még ilyen hangulat. Under the bright but fading lights, you set my heart on fire. Where are you now? Where are you now? Na hát az a baj, hogy sajnos az akkumulátorok most már merülni kezdenek, úgyhogy ez nagyjából ennyi volt most. Próbálnak elmenni, szerintem jó lesz. Ide értünk a parlamenthez békésen, hál' Istennek senki nem szakította meg a rendezvényt, senki nem volt tojásdobás, nem volt az, ami régen ezt a rendezvényt jellemezte, és én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon jó dolog, hogy ilyen van, hogy így összegyűlünk ennyien, és szimplán csak üldögélünk és jól érezzük magunkat. Budapestnek erre nagyon nagy szüksége van, én azt gondolom. És ugyanúgy, ahogy kint voltam, amikor a belgáktól kikaptunk 4-0-ra az EB-n, ugyanúgy itt vagyok itt is, és ugyanazt látom az embereken, hogy ki vannak éhezve arra, hogy úgy együtt, hogy egy kicsit közösség legyünk, egy kicsit nemzet legyünk, hogy egy kicsit legyen értelme annak a kifejezésnek, hogy nemzet, mert amíg széthúzunk, amíg gyűlöljük egymást, addig nincs értelme arról beszélni, hogy a nemzet így meg úgy. Nem ismerjük egymást, de mégis szeretjük egymást, és ez egy olyan fantasztikus dolog, amire igenis szükség van, és nekem ezt a Budapest Pride mutatta meg. Ez volt a Grévy Shop első vlog videója, lesz még ilyen, lesz még olyan, ami ugyanannyira nem kapcsolódik a Grévy Shophoz, mint ez, legfeljebb csak annyiban, hogy a Grévy Shop kameráival készült, meg lesz, ami konkrétabban is kapcsolódik, tesztek, kicsomagolás, bemutatók. Ez most nekem is egy ilyen próba volt, hogy tudok lenni a kamera előtt, megmondom őszintén, fura még, de úgy gondolom, hogy ebből ez egy jó dolog lesz. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek a videót, iratkozzatok föl, subscribe meg ilyenek, ha tetszett, és lesz még ilyen, lesz még 360, lesz még VR, lesz még Pride, jövőre is itt leszek, akkor már remélhetőleg drónnal, és ahol csak lehet, ott leszek. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, sziasztok! És a süllyét kapok, ha nem vette. De vette.